Nálunk a Torbányi település rész egyik legszebb sváb parasztházánál, a Gruber háznál, egy közösségi ház fölötti kis zsákutcácskában nevezkedik el, ez a főutca része. A háznak a svipongjában állunk éppen. A svipong ezt a kocsi áthajtót jelentő, helyi és környékbeli sváb kifejezéssel, ami jellegzetesen módos sváb parasztoknak a háztípusa volt. Eredetileg csak a hosszú oldalhatáros parasztház létezett, és ez egy fejlődési fokozat, amikor a hosszú ház mellé épült egy utcai szár mellé, és a kettőt összekötött szép egy közös tetővel, jött létre ez a fedett kocsi áthajtó, aminek az volt a lényege, hogyha itt megnézzük a mennyezeket, azt látunk néhány elszíneződött deszkát, az tulajdonképpen egy csapóajtó, és a gazda, amikor hazajött és hozta a terményt, akkor csak beállt ide a svipongba, fölül kinyitották a csapóajtót, sokkal egyszerűbben feltárolták a terményt a padlásra, mint hogyha ezt létrán kellett felcsipelni. És még egy haszna volt ennek a fedett kocsi áthajtónak, hogy jó nagy mértékben megnövelte a padlásteret, ami szintén nem volt. Ha megnézzük az épületnek az anyaghasználatát, az utcai szárny és a hosszú ház első helyisége hatalmas faragott kőkockákból épült, ami díszes kőfaragványokkal van még színesebbé téve. Nyilván nem volt jellemző itt a torbágyi parasztházakra, tehát ez adja, hogy a egykori építtető módos gazda lehetett. És hogy miért fontos erre a házra felhívni a figyelmet, míg Egyeken, Nagytétényben, Budaörsön viszonylag sok ilyen svipongos ház megmaradt és felújítva gyönyörű szépen a mai napig áll. Torbágyon összesen 7 darab ilyenről tudunk, hogy valaha létezett, és ez az utolsó, ami eredeti formájában még ma is látható. Ezért nagyon fontos, hogy olyan tulajdonos kezébe kerül a ház, aki szívén viseli a sorsát, fontosnak tartjuk, hogy eredeti formájában megőrizze, illetve felújítsa. Ehhez nyújthat segítséget az értékvédelmi pályázat, ami most ismét kiírásra került. Kérjük az érintett háztulajdonosokat, éljenek a pályázat adta lehetőséggel.